baszok, vágod. Ilyen nagy a pofán, akkor egyből kaszni. Az ilyennek egyből szálljon kéne baszni. Kergeti a picsákat, azt hiszi, hogy gangster, de hallod az én szemembe, te akkor is egy fasz vagy. Nem ismerlek el, hát sajnos ez ilyen. Megbasztod a wikit, az a kérdés ki nem. Hegyezem a fülem, hogy te van Frank Cleaver, de az én szemembe basz meg csak egy rasta Justin Bieber. Ilyen vagyok én is, és ilyen vagy te is. Még nem voltatok együtt, de a csajod szájuket is. Az előbb érdekesen néztem, hogy mi volt ez a kiáltás, de rájöttem, hogy éppen akkor szúrták a nőnek a picsáját. Mikor ütötték a fejedet, akkor ment a szó fel, mert az ilyen balfaszokat csak szopatni kell. Az én stílusom ilyen West Coast, laza gangsta, és az ilyen fajta gyerek a te szádat beragasztja. Ide nézi csicska, tele van cigivel a száj. Nekem nem lesz semmi bajom, de téged elvisz a rák. Feltéve akkor, ha nem öllek ma meg, mert ez az innen téged baszeg, ma a sírba tesz. Ilyen is lesz, én is marad, tessék itt egy darab, mint egy kilós húst szafad, aki meg a egyből elszalad. Értse már a szobor, ne kelljen mindent a szádba rágni. Elhúzom a belem, legközelebb szájon foglak vágni. Elérkezett a vége, cuccó lebegek a térben, kajak mindjárt végen, pedig csak pár slukot kértem. Hogy miért volt ez velem, mert rohadtul nem értem. Rögni akartam, mint egy állat, de sajnos nagyon féltem. Olyankor semmi más nem értem, csak hogy leszakad a lépem. Ebben az úgy egy sorban elbúcsúzok szépen. Minden szárbe ragasztok, ha azt mondom sziasztok, de ti oda se figyeltek, inkább csak basztok.